kezdeni el tulajdonképpen, hogy Jézus Krisztusnak a kínszenvedése. Volt egy Emerik Anna Katalin nevezetű hölgyike, 1770. szeptember 8-án született a Westfalen-Felszály Kószfilmben, egy Flemske faluba tulajdonképpen, tiszta életet élt és apácának állt, és ő is megnyílt médiumként, és Isten őt választotta eszközéül, 1818-ban látomásába lejött a Jézus Krisztusnak a keresztre feszítését. Ami nagyon fontos, hogy Eszterbírónak is leadta ezeket a közléseket a szellemvilág tulajdonképpen, a két közlés teljesen egyezik. Tehát egy csodálatos gyakorlatilag ez a közlés. Ami nagyon fontos, következő, múltkor hoztam egy könyvet is, majd lehet, hogy megpróbálok szerezni és elhozni nektek, az a cím, hogy Jézus Krisztus kínszenvedése. Tudjátok, van ez a Passió című film. Mel Gibson a Passió című filmben gyakorlatilag ennek a könyvnek az alapján készítette meg a forgatókönyv író tulajdonképpen. Ami nagyon fontos dolog, ugye hát az egyház tiltakozott ugye a Passió című filmnek a levetítése ellen. Miért tiltakozott ellene? Sem más az a történet, ha megnézzük az összes Jézus Krisztus filmet, mi történik benne? Jézus fel van feszítve a fára, ne tártál egy szöget beleverni, de sose mutatják, ne tártál egy párcsefér, kicsöppen is kész. Ellentétben a Passióval Jézus szembesíti azon, hogy mi mit tettünk vele, véresre verjük korbáccsal gyerekek, igazából megkínozunk, mint egy állatot gyakorlatilag, és meghal értünk a kereszten. De végigmutatja drasztikusan, most ezért van a sokan ugye fellázadó, hogy ugye hozzá mertünk nyúlni a Jézus eszméjéhez, a gyönyörű szép képhez, a papbácsi. Hát engedtessék már, ha egyszer felszögeltük és megöltük, ha Isten a kezünkbe kerül, ugyanisztok volna vele ugyanúgy. Hál' Isten nem kerül a kezünkbe. Úgyhogy maradjunk abban, hogy a lelkismeretünkkel szembesíti, hogy igenis mi ezt csináltuk. És a mai napig is a többi kis Jézusunkat is megöljük sajnos. Tehát a mai emberiségnek a sötét szándéka semmiféle különbséget nem csinál közötte. Nem kell messze menni, itt van a balkáni háború 90-es években kitört. Mit csináltak? Meggyilkolták az embereket, levágták a fejüket, Újvidéken a kirakatokban vetették őket az levágott emberi fejüket, stb. Messze kell menni. Tőlünk 300 kilométerre. Úgyhogy azzal mondom, szembesített minket a lelkiismeretünkkel tulajdonképpen. De megmondom őszintén nektek, hogy aztán a Passió szerintem majdnem mindenki látta. Higgyétek el nekem, ezt a könyvet elolvasnátok. A Passió című film az a light változat, amit Jézusról elkövettek, kérdezzétek el valójában. Én nem vagyok sírós gyerek, de én elvőttem magam a könyvnek, elolvastam. Úgyhogy meg fogok szerezni ebből a könyvből. Úgyhogy eszméletlen, hihetetlen, amit elkövettünk vele szemben. És arról nem lesz, hogy belegondolunk, hogy mi a másod teremtett szellemeknek a nagy részei vagyunk a paradicsomi szellemekből, akiknek az egyik fő teremtő erejét Jézus adta például, ugye? A mi kozmoszunknak a teremtője fizikailag Jézus volt. Nem mondjuk, hogy azt az atyához nem lehet átmenni, csak rajtam keresztül. Ugye Jézus adta a vérét, ugye miattunk. Tehát azért mondom, hogy ugye tudjátok, hogy annak idején ez a sötét szellemi erő, hát a sátáni erőnek hatalmas ereje van, ugye maga a sátáni erő, aki lejött ide, gyakorlatilag Jézusi szintű erővel rendelkezett. Tehát, hogy meg tudta csinálni azt, hogy a harvesztfére óta lezárta gyakorlatilag a Földnek a légkörét, és nem lehetett tovább menni. És Jézus lejött értünk tulajdonképpen, alábbi azt mondta, hogy ezek az emberek, akik itt vannak, igenis méltók rá és alkalmasak arra, hogy visszamegyenek a paradicsomi síkra, és azt mondta a sátán, akkor gyere haver, akkor gyere fizikai tervezők, próbálkozunk meg vele. És hát betől bizonyítva, hogy tiszta szellemként el lehetünk szállni a próbálkozásnak, az a csatát megnyert, akkor elengedem az embereket. És Jézus megnyerte a csatát, nagyon jól tudjuk. És onnantól kezdve a harmadik szféra megnyílt, és az összes embernek, aki szabad akarattal és tisztaságával kiérdemelte, hogy elhagyhassa a harmadik szférát, az adott, már visszismertett akár a paradicsomi síkóba, képzeljétek el. Volt egy ilyen kis kedvenc történetem tulajdonképpen, hogy Thomas Plébán a New Anglian-nak a kis városkájába tartja rendszeres a miséket, és egyszer megjelent a misén egy ilyen koszos kis kertrendszer, és letette a oltára, és elkezdte mesélni, mindenki kíváncsi a váltás, mi fog történni. És elkezdte mesélni a plébános, hogy hát akkor jöttem ide hozzátok a misére, találkoztam egy két fiú valakit, ezt a kalitkát vitték a kezükbe, hogy benne volt három egy kis madár. És akkor kérdeztem, hogy mit csináltak ezek a madarakkal.
És akkor mondták, hát, hogy viszik el őket, megfogtuk őket, és kitépkedjük a tollaikat, nagyon jól szórakozunk velük, aztán végén majd megüljük őket. És akkor mondja nekik a Tolsz plébános, hogy hát nem adnátok nekem ezeket a madarakat? És akkor megveszem őket. És akkor mondja a gyerekek, hogy nem kell maga, atya, ez a három kis madár, mi a francnak, kis mezei madarak, semmit nem érnek magának, nem is ér az egész, ne foglalkozzon vele. De mondják a plébános, de igen, mondjátok meg, hogy mennyit kértek ezekre a kis madarakért. És akkor mondta, mondják a gyerekek, hogy hát, atyám, tudja, hogy 10 dollárra megkapja három madarat. Rendben van, plébános kifizette a 10 dollárt, és megkapta a madarakat, kivitte és elengedte őket. Utána mindenki kíváncsian várta, hogy most akkor ezt miért mondta a plébános. És akkor elkezdett mesélni egy másik történetet. Hogy Jézus meg Sátán találkoztak és elkezdtek beszélgetni. És akkor mondja a Sátán büszkén, hogy kezembe kerítettem az embereket, itt vannak a kezembe. És mit csinálsz velük, kérdezte Jézus. Ó, szórakozok velük, meggyilkolom őket, gyilkosságra hozítom őket, házasságra, házasságtörése, háborúra fogok szítani, nagyon fogom élvezni. És mondja neki Jézus, hogy hát figyelj ide, mit kész ezek ki az emberekért, megveszem őket tőled. Mondja a Sátán, nem kell az a semmire, sem haszontalanak ezek, semmire nem jó, hidd el nekem. De mégis mennyit kérsz értem, mondja a Sátán. Bocsánat, Jézus. Nem kell, hidd már el nekem, Jézus. Ezek meg fognak téged ölni, keresztre is feszítenek, meggyilkolnak téged. Mégis mennyit kész értük, kérdezte türelmetlenül. Sátán ránézett Jézus, és azt mondta, tudod mit? A véredet, az összes véredet. Jézus azt mondta, rendben, és kifizette az árát. Szóval nagyon komoly megváltás volt Jézusnak a megváltása. Higgyétek el nekem, hogy az emberiségnek a nagyon nagy része nincs is vele tisztában, hogy igazából mi történt, még a papok sem. Az igazi szellemtani magyarázatok ott az evangéliumok benne vannak, ami kicsit máshogy, mint ami beállítanak nekünk ilyen karácsonyi dolgokra, úgyhogy. Például elmondta, hogy a pokolba szállásról beszélt Jézus, hogy nincsen pokol, csak egy tudatállapotváltozás van. Elmondta, hogy az egyház mennyire komoly bűnöket fog elkövetni a nevébe, és mind az emberi gyarmosság miatt ez széthúzás lesz. Ha ez a kedves CD-ben rajtam a gyerekek Rezinger járásnak az MP3-as tanításai körülbelül 50 óra. A szépen elmagyarázza János, hogy a legnagyobb bibliakutató, hogy gyakorlatilag maga az Antikrisztus, aki mindenki, ugye, vagy mit tudom, Saddam Hussein, vagy Zsűnyos, mindig valami nevet kitaláltak, tudjátok, vagy Bush, vagy mit tudom, mindenféle neveket kitalálnak, az maga a keresztény egyház gyerekek, az egy eszme. Eszme volt, és maga a keresztény egyház, időszámításunk után, ugye 400-ban beindult a keresztény üldözés, után a keresztények kezdték el üldözni az üldözötteket, és egész 1700 arányos évig tartott, amikor végre a keresztény egyház kiszállt a világhatalomból, átengedte Olaszországot az Olasz Köztársaságnak, és a Vatikán megalakult, és önálló kis városállam lett, és megszűnt a államra történő hatása a világon mindenhol. Ez volt maga a keresztény egyház. Hát ha belegondolunk, gyerekek, hogy a fegyvereket megállják, még a mai napig is háborúba küldik az embereket, most a keresztes hadjáratokról nem beszélünk, hogy mentünk megölni az embereket, és vérrel Krisztusnak a igéjét hirdettük, vagy a spanyol inkvizitorok, meg stb. Szóval azt hiszem, hogy nem is kell sokat magyarázni mellé. Jó, tehát nagyon sok mindent elmondott Jézus Krisztus, erről tartottam előadásra, hogy egyszer majd fogunk róla beszélni, még ha kell, jó? Akkor nézzünk tovább egy pár mediás közlés, tehát azért tudjátok, hogy most olyan mediás közléseket nézzük, ami a valóság tulajdonképpen. Nagyon fontos dolog a mediás közléseknél, hogy a komoly mediás közlések, tudjátok, azok, akik gyakorlati dolgokat adnak, tanácsokat, meg tanításokat, amik hosszú távú közlések, azok mindig úgy működnek, hogy betesznek mellé egy rövid távú közlés, és ami nagyon jól működik. Hogy erre nagyon jó példát mondjak nektek, például egyik leghíresebb médium, volt, vagy az nem is médium volt igazság, szerint erre mondtatták Swedenborgot. Emmanuel Swedenborgot, Svédországban élt, 1700-as évek végén, gyakorlat közepén, gyakorlatilag annyi volt a fő lényeg, hogy Swedenborgot fogták, kiszedték a lelkét a testéből, és elvitték a szellemi szférákon, végigvitték, elvitték a lakóbolygókra, megmutatták az egész kozmosz világmindenséget, találkozott halott barátaival, ugye ahogy ment át a szellemi szférákon szép lassan, találkozott frissen meghalt paptársával, meg egy csomó olyan emberrel, aki fontos volt a számára. Leírta érdekesképpen, hogy
egy csomó papa, aki meghalt, ők csodálkoztak a legjobb, amiről beszéltek, azt tényleg létezik, hogy érdekesképpen elmesélte. Aztán szépen visszatették a testébe, hanem a Swedenborg, ugye a svéd királynőnek ezt elmesélte, mert ugye érdekes dolog, hogy a nagyon komoly médiumok, képzeljétek el, azok általában olyan embereket választanak ki, akik a szakmáinknál kifolyólag elméletileg nem is hirdetetik a szellemvilágot. Swedenborg püspök volt, és hadmérnök, képzeljétek el. Tehát totál ateista, ezer lábon a földön áll, és mint pap hivatalban nem ijedett a szellemvilágnak a létezésében, mert mit mond a tanítás? Majd egyszer halottaimból feltámadunk, és viszont látásra is kész, ugye, és várjuk meg. És ugye Swedenborg elmondta, a megkívása volt itt egy vacsorára a svéd királynőnél, és hát mindenki kinevette, és akkor Swedenborg mondta, hogy picikét menjenek már félre beszélgetni a királynőnek, és átmentek a szomszéd szobába, és Swedenborg találkozott a királynőnek a meghalt testvérével. És olyan titkot rábízott a testvére, ami senki más nem tudhatott, csak a testvér és a királynő, képzeljétek el, és ez megsúgta a fülébe. És az történt, amikor visszajöttek egy fél óra múlva a másik teremben, akkor kijelentett a királynő, hogy mindent, amit Swedenborg mond, az a valóság, és igaz, képzeljétek el. Micsoda előrelépés volt? Vagy a másik nagyon híres volt, hasonló Domokos László, akinek, ha meg lehetne szerezni a könyvét, ritkaság, újra nyomatták mondjuk, mert azért, mert örökösöket nem találták, még ilyen feketén lett újra nyomva. Hál' Istennek Kovács Andrásnak a nevéhez hozzáfűződik, ezért becsülöm nagyon, hogy nagyon jó könyv volt, és ezt kinyomatták egy pár ezer példány szám, az örökösök engedély nélkül feketén, de nagyon jó könyv. Swedenborgot szintén elragadtatták, képzeljétek el, a 20-as években élt, bocsánat, született, elnézést kérek, az én tanítóim még ismerték Domokos Lászlót. Ismerték még, 80 valányban halt meg. És szintén kiszedték a testéből, elvitték a különböző szellemi szférába, bolygókra, nagyon részletesen írta le ezeket a dolgokat. Azért fontos a mi számunkra, mert ő már maikor nyelvezetével írta le, tudjátok, tehát nem ilyen régies, mert Swedenborgnak az 1700-as évekbeli közlés az nagyon régies, tehát rá kell állni, azt elolvasni az agyunknak. Domokosnak azért nagyon modern, mi nyelvezetünkbe történő beszéde volt leírva. Ő leírta a lakott bolygókat, hogy de ami az érdekes benne, ugye beletett a rövid távú közlést is. Az azt jelentett, hogy leírta a 20-as években, vagy 20-valányban, hogy lesz 1950 környékén egy különleges völgy Amerikában, ami az egész világnak az elektronika rendszerét meg fogja változtatni. Ez be egy bizonyosodott rá 30 évre gyakorlatilag, ez a szilícium, ez az integrált áramkörnek az alapanyag, és a világon egy ilyen található csak, hogy a szilícium völgyben. Most innentől kezdve mondjuk azt, hogyha gyakorlatilag ez igaz, ez megvalósult, akkor nyugodt eljegyünk a többi közlését is tulajdonképpen. Tehát tudjátok, ezek azért vannak. Nézzük meg a négytelen szellemek közlését, ez nagyon fontos a szellemvilágból. Hogy a földi megpróbáltatásokkal teli álmok hazája, itt lesz próbálatéva a szellem. A földön ráálmodja a fejére a tulajdonképpen koldus a királyi koronát és uralkodhat. Hatalmaskodásából a bőgből gyógyulni kezdőleg alkalmat kap, megmutassa, hogy a lelki szegény mennyire javult, a lelki szegény gazdagságot kap, hogy lelkét gazdagítassa jó cselekedetekkel. A rút lélek szép testet kap, hogy abban tanuljon meg szerény lenni. Tehát azért ezért szép kis közlések. Tehát gyakorlatilag ennek az a lényege, képzeljétek el, hogy ha valaki bőgös, olyan életjelzőbe teszi a sors, hogy először ki tud élni magának a gőgőségét, a hatalmasságát, utána beteszi egy olyan szemény sorsba, hogy a szemény cigány sorsba, néger sorba megalázhatják, és a kettőből a lelki fekélyből ki fog durranni, és be fog állni normál középhelyzete, képzeljétek el. Tehát azért mondom, hogy ez egy csodálatos dolgok ezek a szervezések. A szellemi ébredés esetén viszont jaj annak, aki az álomvilágban nem vásárolt magára szeretetet, és ahelyett ellenségeket szerzett. Vagy egy nagyon érdekes dolog például, hogy Andersen, Adelba szellem médiumon keresztül egy Andersen nevezetű szellemi lény jelentkezett, és ilyeneket leírt például, hogy látom az angyalokat, amit a testből kiöltözötteket magukkal viszik. Egyikét másikat úgy kell cipelni, leginkább azokat, akik hosszú betegségben haltak meg, ismét másokat csak vezetni kell. Sokan boldogan lemennek hazafelé. Vagy amit leírt például, hogy látom a paradicsomi szellemek testetöltését, akik rövid bűnhődésén jöttek a földre, és ott mint gyermekek halnak meg, az angyalok viszik le őket.
Mi még sír könyörög valódi büntetésre váró gyerek módjára, de valami hibája miatt mégis el kell szenvedni a büntetést. Végül a különböző szférákból bolygókról ugratásra mennek a földre, a bűnös, gonosz termés súlyos bűnhődések küldetnek a földre. Ez a paradicsomi szellemek, ez egy érdekes dolog, képzeljétek el. Ennek az a lényege, hogy ezek a szellemi lények ugye szép lassan feldolgozták magukat, és már nem kell a földön testet ölteni. Tehát higgyétek el nekem, hogy ott a másik világban is azért vannak bűnös kis szellemecskék, mondjuk apró pici kis bűnt követel valaki, és figyelmeztetik rá, hogy figyelj barátom, te nagyon már elfelejtetted, hogy te egyszer a földön nem voltál a testben. Ugye már a hetedik szférából már nem kötelező a testetöltés. És akkor kap egy kis büntetés, és azt mondják, hogy na most akkor te le fogsz születni a fizikai síkra, meg fogsz születni, végig fogod szenvedni a szülésnek a fájdalmait. Mert a gyerek az fuldoklik gyerekek. Azért tudom, emlékszem rá, én mindenre emlékszem. Én nagyjából fuldokoltam a kárhatom szülőcsatornán. Nekem az én emlékeim nulla kortól mennek vissza, nulla koros dolgaim teljesen. A szülőim nem akarták el, hogy elmeséltem, fél éves koromban milyen ágyam volt, hol aludtam, milyen babakocsim volt, és azt mondták, hogy nem létezik, én nem tudhatom. Én tudtam, mert mindenre emlékeztem. Na most az a lényeg az egésznek, hogy nagy büntetés. Szellem gyerekek, gondolat sebességével szárnyal. Be van zárva egy kis testbe, újra, nagy büntetés. És akkor azt csinálják ilyen, hogy leküldik a fizikai síkra, de általában ők nagyon hamar meghalnak. Tehát az történik, hogy neki csak a születés kell átélnie, a testben lévőséget, és vagy meghal szülés közben, vagy rá egy évre, vagy két évre. Azért mondják, az angyalok bolygójára mennek vissza az angyalok szférájába tulajdonképpen, mert ők nagyon rövid időre születnek ide le. De azért nem úgy működik, hogy na most akkor kidobálom ezeket a gyerekeket, plusz igazából a gyerekeket, és akkor neked meg halnak otthon, hát ez hol itt az isteni sors? Nem. Hanem például belekerülnek mondjuk egy olyan családba ezek a kis nebulók, ahol mondjuk egy nő előző életében, vagy ebben az életében sorra elvetette a gyerekeit például. Az előző életében elvetette a gyerekeket, abortus csinál. És ebben az életében ugye vágyik egy gyerekre, és sorra beszéltek a gyerekei, és egymás után meghalnak. Vagy szüléskor, vagy szülés után. Mi történik? Annak a nőnek a lelkébe egy életre bele fog, életre, egy eóra bele fog ívonni. Neki nem szabad soha többet egy kisgyerek életét leélni, megölni, tehát ha még egyszer leszületik a következő életeibe a fizikai síkra, soha többet az a nő garantáltan nem fog abortuszt elkövetni, vagy megölni a gyerekét. Értitek? Tehát azért mondom, hogy vagy valaki, hogy egy gyerekgyilkos volt, hogy ma is vannak ilyen anyák, megfogja, WC-be dobja, következő életében nem fog születni gyereke, végig szemben egy egész életet, és nem fog születni élő gyereke. Az egy életre meg fogja tanulni a gyereknek a becsületét, meg az életnek a becsületét. Tehát azért mondom, hogy szerencsére azért nem dobáloznak így az életekkel, minden tanulás és tanításnak a céljáról születik le. Az egyik leghíresebb médium gyerekek, Adelma médium volt, és azt tudni kell, hogy a Magyarország, tehát Alan Pardes volt a spiritizmusnak a megalakítója, és összeszedett rengeteg közöst Amerikától kezdve mindenhonnan. De a magyar médiumok, hát itt már menjük a magyarság fel, azért tudjátok, egy picikét, meg majd következő órán sokat beszélni róla a barátom, Gulyás Mária. A magyarságnak gyakorlatilag ott van nagy szerepe, hogy mi egy olyan bolygórendszerből jöttünk le ide, akiknek segíteni kellett a testvéreiket tanítani, de természetesen is belebuktunk az anyagban, mert az olyan jó, hogy jól éreztük magunkat, és azért nem vannak a magyarok. Szél vagyok szólva a világon tulajdonképpen, tehát semmi gond nincsen vele, próbálj meg emelni tovább a lezvész szintet, tehát mindenhol segítünk. Ami nagyon fontos dolog, hogy a spiritualitás terén, a spiritisztáknál a magyarok voltak a leghíresebb médiumok, képzeljétek el. Tehát a magyar közléseket, ami máshogy megismételtek a világ többi részén, a magyarok bővebbek voltak, pontosabbak voltak és jobban egyeztek a dolgokkal, képzeljétek el. Tehát csodálatosak voltak a magyar közlések. Alan Kardec, aki francia volt és a világ spiritista irodalmának összegyűjtötte a krémét, és megírta a leghíresebb könyveket, a médium könyvét, szellemek könyvét, meg minden. Ő kijelentette halála után, hogy azt, amit a magyarok letettek a világ asztalára tudás szinten, az egyedülálló. A sokkal nagyobb munkát csinált a Szellemi Buvárok Pesti Egylete a világ szellemi előrefejlődésében, tehát a magyarok, mint bárki a világon összesen képződik el. Hát igen, mert mi nagyon sokat tudtunk erről, meg tudjuk, hogy honnan jöttünk. Na most Adelmáról annyit kell tudni tulajdonképpen, hogy jóslatainak egy része a saját családjára vonatkozott, ami teljesen megvalósult pár év múlva, képzeljétek el.
Tehát gyakorlatilag tudják, a kis közlés, ami meg fog valósulni 4-5 év múlva, megbeteszünk a nagy közléseket. Fontosabb jósoltaik, hogy nézzétek meg, ugye, mik voltak. Oroszországban megjósolta a bolsevizmus előretörését, és akkor még cárizmus volt, képzeljétek el, Oroszországban. De óval intett előre a látványos eszmeáradattól, mely megtéveszti, majd be fog mindenképp téveszteni. Megjósolta az első világháborút és a végét is, és Magyarország szétdarabolását Trianont. Úgyhogy az 1900-ben ezeket leírni gyerekek azért az nem volt semmi. Na most azt nagyon fontos tudni, hogy ezek a közlések úgy működnek, tudjátok, meséltem nektek, hogy van egy mediális kör, stb. Ez a mai napig úgy működik, hogy mondjuk ez itt egy mediális kör, most kitalálom, jó? Akkor leírjuk, hogy 5-e van ma, ugye? Hogy 2008. december 5-ön, holnap lesz a izé, arra jöttök napnak. 2005. december 5-én, Debrecenben, október 5-én, Debrecenben, itt és ebben a helységben jelen vannak. Mindenki aláírja, képzeljétek el. És akkor, ami közlésnél leadok, most tudok valamit, a végén leírjuk, hogy ez is ez a közlés történt, és aláírta mindenki. És ez el van téve. Tehát nem utólag, hogy na most akkor kitaláljuk, hogy Adelma, itt beírjuk, hogy milyen jópofa dolog 1900-ben ezt megcsinálta, nem így működik, jó? És azért mondom, az összes közlés ezeket mindig megvannak, félredették, stb. Tehát nagyon komoly dolgok helyen megjelentek. Majd nézzük a következőt. 1921. december 31-én egy újabb médiumi közlés érkezett. Látom úgymond az elkövetkezendő boldog magyar új évet. Magyarság a sok szenvedésre mindegy újjászületve és régi dicsőségének fényében még határozottabban tündörköve foglalja helyét a többi nemzetek sorában. Hazánk címere a régi fényében ragyog, az ország területe nagyon mint volt. Az elszakított országrészek között elsőnek a déli társaságot csatlakoznak hozzánk, mindenütt boldog, megelégedés, hazafias lelkesedés. Na, itt már jövünk szépen az EU fele, ugye? Egy ide tartozó érdekes közlés például Eszter médiumtól. 1916-ban elmondja, hogy 1941-ben kitör a második világháború, és megjósolja annak a végét is, képzeljétek el. Tehát 1916-ban. Síme még egy részlet, a látomás dátum 1945 még tart a második világháború, ez fontos dolog. Egy nagy térkép van előttem kiterítve, rajta, főleg az egész Szovjetunió látszik. Egyszer csak elmozdul a térkép, rázkodni kezd, és hullanak szét, válnak le az egyes tagországok. Majd kialakulni látom az Európai Egyesült Államokat, és benne Magyarországot. Azért mondjuk ez nem semmi, mi gyerekek? Ahhoz oroszok, Szovjetunió olyan erős volt, hogy mint Amerika. És felszabadult a Magyarországot, ugye? És ami az érdekes, képzeljétek el, itt elolvastam, ugye, hogy látom benne az Európai Egyesült Államokat kialakul, és benne Magyarországon. Na most azért tudni ki, hogy Európai Unióban vagyunk benne, hát ugye Karsai Pisti az nem Karsai Pisti lenne, hogyha nem azt mondaná, jó van, az Eszterke is tévedett egy picit, de 100 év távlatából lehet tévedni, ugye, hogy nem Európai Egyesült Államok, hanem Európai Egyesült Unió, de ennyi beleszél egy közlésbe, ugye mindig azt szoktam mondani. Aztán rájöttem arra, hogy jobban befogom a számot, és nem szól a nagyobb dolgába. Tavaly ősszel hallgatom az egyik napkeltét, az egyik uniós miniszterünk beszélget, és közölte, hogy miután annyi tagország csatlakozik az Európai Unióhoz, meg fogják változtatni a nevét, és Európai Egyesült Államok lesznek, megképzeljétek el. Na akkor mondtam Pistike, akkor befogod a szád, és nem tudsz a nagyobb dolgába, úgyhogy ez az eszterközés is bejött csodálatosan. Úgyhogy, no, akkor nézzük meg tovább, hogy miket látok. Na ez a fontos a mi részünkről például. Tehát Eszternél minden bejött eddig, ugye, amit mondtunk csodálatosan. Volt, ami pár évvel ezelőtt, de sőt, még most bekövetkezik az Európai Egyesült Államok, mert még nem nevezték át, csak át fogják nevezni. 1935. július 13-a látomás az utolsó ítélet című névtelen szellem nyilatkozatról. Ugye Buddha jelent meg rajta névtelen szellem néven. Na, mit ír a végítéletről? Úgy látom, hogy még ez a század, és még kb. 1/3 rész, vagyis a mostantól számított kb. 100 esztendő, így be fog következni a vég, tehát a korszakváltás. Hát ez 2035 környékére tehető cirka, tehát ezt mondja ez a közlés tulajdonképpen. Ami nagyon fontos dolog, tudjátok, ez a 2030 és 50 közé tehető, hogy egy komolyabb változás, tudjátok, ezt meséltem nektek, hogy ugye az ember meghallgatja ezt a médiumot, jó, hát nem érdekel, tudjátok, hogy mikor lesz idézőjelben van a világ vége.
pontosabban korszakváltás, mert világvége sose lesz. Sose biztos a fiatalnak se a holnapja, meg az öregnek se. Látjátok Albert György, vagy bárki az világon. Tehát nem mondhatjuk azt, hogy ó, havaj, Dizsi, nagyon fog félni magunkat. Mindig úgy kell élni az életünket. A bármelyik pillanatban utolér a halál, tiszta lappal tudjunk meghalni, ne legyen számadásunk, ne adjunk semmiféle adósságot itt a fizikai síkon. Szeretettel karmaoldás van, gyerekek, bocsánatot kell kérni, megbocsájtani mindenkinek, semmilyen harag nem maradhat a szívünkbe, csak a szeretet irányítsa minden lépünket. Ha így éljük az életünket, mit érdekel, mikor halok én meg? Kész, nem érdekel, nem foglalkozunk vele. De ez nagyon fontos dolog, így kell élni az életünket a szeretetbe, és minden pillanat ez vigyen minket. És ez a sors az így kegyesen, tudjátok, mert könnyű azokat szeretni, aki minket is szeret, de hozzák az ellenségeket. Meglopnak, kirabolnak, stb. Ott van elott a telefonomat. Nem az volt, hogy elviszi a telefonomat, szegény ember még ott van, Istenem, de kell, hogy elott a telefonomat. Tudjátok, tehát azért jó, hogy visszaadták az egy dolog, de akkor is elvitte és kész. Az ember sajnálja a másikat. Most vannak ilyen különböző projektek, vagy lenyúltak engem, mert engem is próbára tesznek, azt tudni kell. Úgyhogy ilyen, ugye meséltem nektek a kirégi előadásokon, jó pár 10 millióval lenyúlt az egyik apámnak a nője, a milliómos lehetnénk belőle, nem érdekel, küzdködök a csekkével, nem foglalkozok vele, megbocsájtottam neki, és sajnálom a nőt, mert lesz, amíg elszámadni neki. Akkor másfélre lenyúltak 1 millió forinttal, nem tudom, mi sem vele kész üzleti vállalkozás, majd nekik a sors elintézőt kell. Az egyik lenyúlóra vittem egy szép kis elnyilágoston könyvet, és odaadtam neki, beküldtem az irodájába, mert be nem engedett ugyan, de küldtem egyet, hogy legyen itt olvasni számára, és kész. No. Akkor egy másik médium idézett 1880 körüli évekből. A kis Magyarországot választottuk tehát ki magunknak, mert itt találjuk meg az alkalmas munkatársakat, akikkel ami nehéz, nagyon nehéz, hosszantartó és többnyire láthatatlan munkákat elkezdjük. Tehát minket magyarokat ezért választottak ki gyakorlatilag, hogy és kirítása nagyon maga szinten állunk. Be tudjuk fogadni ezeket a tanításokat, mint a maga szintű. Tehát nekünk azt kell mondani, hogy helyből már van egy alapspiritualitásunk, és ez csodálatos dolog tud lenni. Azért keverve van a magyar nép, azt tudnotok kell, tehát azért itt is már vegyesen van, mert a karmikus feladataink között ugyanmi keverednek a magyarok is, tehát például aki mit tudom, hogy megvan a román-magyar ellentéte, most Erdélyben megint találkoztam, utána a Ceausescu rendszer idején volt ilyen, és újra fellángoltak ezek az ellentétek, és ilyenkor azt történik, hogy utána, aki szívja a magyar, az utána a magyar, a román az a magyarra születik meg, az a magyar, aki gyűlöl a románt, az meg románra fog megszületni. Szóval azért mondjuk, vegyesen vagyunk azért, tudni kell, az alapmagról beszélünk azért, az alapmagos csodálatos. Na most egy pár medélyes közlés mi azért, hogy elmesek egy kis érdekes dolgot például, hogy hogy működik, tehát medélyes közlés kaptunk például a karmának a működéséről. Hogy működik ez a karma tulajdonképpen? Elmondok nektek egy gyilkosságot, hogy mennyire még a gyilkosság is máshogy működik a valóságban, tehát az a gyilkosság, az nem is gyilkosság. Következő. Volt egy báró, aki fiatal feleséget vett el, a kastélyban a feleség panaszkodott, hogy a kísértetet lát rendszeresen és fél tőle. A báró kinevette és erőszakosan a kastélyba tartotta a feleségét, aki nem sokára ágynak esett és meghalt. A báró buskomor lett, sokáig gyászolta a feleségét. Kis idő múltán utazása közben újra megismerkedett egy fiatal hölgyel, akit feleségül vett, és újra vidám lett az élete. De ez a feleség is palaszkodott, hogy kísértett van a házba, az új asszony a kastély ablakából leugrott a mélybe, mert annyira megijedt a kísértettől. Újra gyász és szomorúság következett, de 2-3 év múlva a báró újra utazgatni kezdett, megismerkedett egy ragyogó szépségű nővel. Egyszer lovaglás közben, amikor a patakon keresztül mentek, egy kísértetet előttük az úton, alól megbokrosodott, és a harmadik hölgy is összehozódott tagokkal maradt a földön. Következő. Volt a báronak egy unokaöccse, aki a báróval élt, és nagyon fette a fogát az öreg földes úr pénzére. Érzelmileg anyagilag megzsarolt egy nősülő készülő parasztlegényt, akit Martinnak hívtak, aki a birtokon dolgozott, hogy üljen meg a bárót. Hosszas rábeszélés és anyagi jutatások megígérése után a parasztlegény egy állatcsapdába csalta a bárót, aki beleesett, és ott kilom között meghalt lassan. Később betemette a gödöt a parasztlegény, az ifjú báró kívánsága teljesült, az örökséget megkapta, kifizette a parasztlegényt és eladta vagyonával a birtokot. A parasztlegény megkapta a földet, a lovat, a rétet és az örök kárhozatot. Feleségül vette a lányt, amit szeretett, de állandóan kísértett az öreg báró meggyilkolása.
Ifjú feleség álmaiban rendszeresen megjelent, hogy a férje a gyilkos, és sikoltozott álmában rendszeresen. Ezzel a parasztlegény teljesen kikészült, és egy idő után az alkoholmában menekült, majd felakasztotta magát. És most nézzük a harmadik részét. Egy mediális közlésben a báró látomásában megtudta, hogy ki volt a kísértet a kastélyában. Több mint egy évszázaddal előtt, amikor a háborúból jött meg, ebben a kastélyban lakott egy nő, aki a kastélyból. A báró katona volt, és megerőszakolta a nőt, majd évre befalasztatta egy szobába, míg a nő utolsó szavaival megátkozta. Vele volt két szolgások is elkezett neki, az egyik Martin volt a parasztlegény, a következő látomásában látta, hogy a fiatal báró parancsot ad a megölésére Martinnak, és így zárulódott be a kör. Megbűnhődött ő is, Martin is, és a kísértet megnyugodhatott, mert megkapta a büntetését a gyilkosa. Látjátok, hogy milyen összekutyult egy dolog van, gyerekek? Olyan mondom, hogy egyszerűen meg lehet zavarodni tőle. Szóval azért mondom, hogy egészségedre, hogy annyi minden nem lehet, vagy elmondom, az egyik legszebb gyűlöletemnek én tanulja voltam tulajdonképpen. 1700-as, tehát tudjátok, mediális kör, vége a körnek, megkapjuk a tanításokat, és meghívnak egy szenvedő lelket a másik világból, hogy átsegítsék, hogy visszamenjen oda, ahol jött. Ezt a fiatal embert, akit eljöttek, nyilvánosan először, igen, Péter volt a neve, 1700-as években jött Németországban, és ő csodálatosan szerette a feleségét, a feleség is viszont szerette, nagyon boldogok voltak, de szerettek volna a gyereket, és nem sikerült neki kézzétek el gyereket nemzeni, és kiderült, hogy úgy néz ki a dolog, hogy a férfival lesz a probléma, és úgy gondolták, hogy annyira szerettek volna a gyereket, hogy volt a városkában egy háború. Tudjátok, hogy vásárolatot is akárkicsoda, és megkérték a házat, hogy megfizetik, és ő csinálja a feleségén a gyereket. Ugye hát abban az időszakban ez volt a mesterséges megtermékenyítés. Gondoljatok vele, hogy milyen iszonyatos volt, hogy egy férfi meg egy nő, aki szereti egymást. És ugye a nő megalázzák, hogy egy idegen emberrel kell lefeküdnie, a férfi ugye végig kell néznie, hogy a házaló rendszeresen a feleségével lefekszik, ugye, és ez a házaló addig marad gyakorlatilag a házban, hogy ő terhes nem lett, és akkor bebizonyosodott, terhes lett, akkor lebúcsúzott, kifizették és elment tulajdonképpen. Tehát mind a kettő átérezte azt a hatalmas megalázást, képzeljétek el, ami ehhez hozzájárul. Na mindegy, megszületett végre a kisgyerek, képzeljétek el, és a gyerek iszonyatosan beteg volt, attól kezdve, hogy megszületett, végig betegeskedte a két évét, míg elérkezett a második születésnapja gyakorlatilag, és képzeljétek el, annyira beteg volt a gyerek, annyira rendszeresen szenvedett, hogy a felesége megkérte a férjét, Pétert, hogy folytsa meg a gyereket. Képzeljétek el. Péter megfojtotta a gyereket, és közben a fájdalomtól megszakadt a szíve és meghalt. De megálltott. Sajnos itt becsúszott egy kis hiba, mert idő van, tudjátok. Megakadt a tudatszintje tulajdonképpen, és nem tudott tovább lépni rajta. Na most utána elmesélték a valóságos történetet mediális közlésben gyakorlatilag. Na most a mediális kör az azt csinálta, hogy Péterrel közölte, hogy nézz körül, te már meghaltál, nincsen tested. Fognak érted jönni, szokásos is elküldték a fénybe, és megtaláltak, jött ért és elment. Utána a tanító szellem elmesélte, hogy a férj és feleség duálpárok voltak, képzeljétek el. És ezeket a duálpárokat egy hatalmas szenvedéssel, közös szenvedéssel tudják összekapcsolni, és összefornak tulajdonképpen, és így tudnak egymásra találni. Látjátok? Nem szerelemmel, nem szerelmiházassággal, egy nagy szenvedéssel. És egy kis lélek, aki a családjukhoz tartozott, leszületett, elvállalt, hogy két éves korák ott lesz, szenvedni fog, meghal értük, és ezzel a közös szenvedéssel ford összeutat a duálpár, és léptek át a hetedik szférából a paradicsomi síkokra. Tehát egy általában egy utolsó próbaként mindig mindenki kap, amikor nagyon magas szintén fel tudunk lépni, az utolsó életünk mindig kivétel nélkül nagyon nagy próbatétel, képzeljétek el. Tehát az első három szférából kötelező a testetöltés, a negyedik szervi szférából nem. A negyedik szférát úgy hívják, hogy a menny előcsarnoka, és a negyedik szférában utolsó szenvedéssel teli élettel lehet átlépni, mert itt bizonyítjuk Istennek a rátermettségünket, az Isten hitünket, képzeljétek el. Tehát látjátok, hogy nem nagy halvadés is sajnos. Azért mondom, hogy vele jár a törvényszerűség, de cserébe, mit is mondott Jézus, aki életem elveszte az, aki értem elveszte az életét, az örök életet kap általam. És nem akarjuk, hogy mondják ezt a mondást, és csodálatos.
És akkor most picit rámegyünk, most előbb egy kicsit, a Clevelandi szemetmutatóknak a közléseire tulajdonképpen, ahol itt el is olvasok kell, hogy nagyon érdekes dolgok lesznek, és majd magyarázok is róla a dolgokat tulajdonképpen. Ami nagyon fontos dolog, ez a Clevelandi Szellemkutatók Társasága 1990, fontos a dátum, 1990. május 9. ülésén Zita Médium útján adta le ezeket a dolgokat. Nem fogom végig olvasni, csak a fontos dolgokat, hogy miket ír róla. Az a cím, hogy a természeti erők megrendülése, képzeljétek ennek az írásnak. És elmagyarázva, hogy hogyan van. Mellékesen megjegyzi a médiumi kör elején, hogy rendkívül nagy kárt okozott az emberek lelki világában, az egyházi vezetők eltörölték az írások azon részén, az újratestetőzés és a reinkarnációra utaltak. De nagyon jól tudjuk, kiszedték a Bibliából ezeket a dolgokat, egyéb az érdekeltél. Ugye már János Pál idején gyakorlatilag szóba jött az, 1994-ben végre jutottunk arra szintre, hogy a János Pál pápának, aki meghalt, végre kijelentette, ami nagy csoda volt egy egyházi vezető részéről, hogy az ember élet a halál beálltában nem szűnik meg, a lélek abban a pillanatban, egy másik dimenzióban azonnal élni kezd. Nagyon nagy fontos dolog volt, ugye az egyház tanítása szerint, hogy egyszer majd feltámadott. Az volt a lényeg gyakorlatilag, hogy volt egy bíboros, aki nagyon komoly betegségbe esett, tehát a halálán volt tulajdonképpen, és meghalt. És akkor vettek János Pálhoz, hogy hát tőlük meghalta a bíborosát, elkezdett imádkozni, értenek, stb. Aztán visszajöttek fél óra, hogy bocsánat, elnézést főnök, de még se ad meg magához tért a komában, nem a komában, a halálban visszajött a bíboros, tehát úgy néz ki, hogy él a bíboros. És nagy örömmel elment János Pál a bíborossához, hogy jaj, de jó, barátom, érez meg minden, stb. És elmesélte neki a bíboros, hogy kézzel a pápa, hogy kiszállt a testéből, végigállt a Vatikánt. Többek között elment a pápa szobájába, és elmesélte, hogy mit csinált a pápa, amikor egyedül volt a szobájába. És amikor ezt elmesélte, akkor a pápa kénytelen volt elég ezért acára, hogy bizony-bizony van halál után élet, és ugye minden stimmelt, amit elmondott az a bíborosa. És ezért merte kijelenteni tanulók és zarándokok előtt, hogy az ember élet folytatódik. Ezek után persze mindenki azt látta, hogy végre visszateszik ugye a reinkarnációt a Bibliába, de nem tették vissza, amit a másik zsinatnál vettek ki. Reitzinger bíborostól is ugye most várták, hogy mit tudom, Berenének hívják, mert nem ugyan neve neki. Őt is várták, hogy ugye csomó dolgot megszüntet, ugye részét lehet a katolikus papoknak végre házasodni, akkor visszateszik a reinkarnációt. Hát úgy néz ki, hogy ez a bíboros ez inkább visszafele akar vonulni a tudásra, amit a János Pál elért sajnos, úgyhogy sok reformnak nem lehetett hozzá tenni, amit eddig csinált. Na mindegy, ez a reinkarnációról. Na mindegy, akkor nézzük tovább a közléseket. Hát a természeti erők megrendülése. A természetvilág megrendülőben van. Nem a hatalmas teremtőisten szándék és akarat ez, mert az ember hozza magára a bűneivel, a nem törődöttséggel és a közömbösségével. Tehát a szeretet az összetartó erő. Amikor szeretet beszennyesedik indulatokkal, önzéssel, erőszakkal, akkor nincs csak az összetartó erő, és ennek következtében rendülnek a természeti erők. A forrongások hozzák majd azokat a katasztrófákat, mert a természettörvény többi erőnek rendülésehez vezettek. Nagyon fontos dolog, hogy a Enoch Kulcsok, ami 1906-ból jött létre, itt kiírta, hogy a Föld névből fog kívülni egy katasztrófa, és nem lesz szóval elvinni. A Föld köppenye ki fog fordulni, és energiák ki fognak szabadulni, és a tűzzel lesz elpusztítva a Föld. Így is megmondom őszintén, nagyon sokáig képzeljétek el, és a 1900-as évek végén kiderült, hogy nem fog globális pusztulás lenni a Földön, a Föld földrészenként fog átalakulni, hála az Úristennek, képzeljétek el. Tehát úgy volt, hogy meg volt a vízözön, a Földben leszették az élet színpadára, lesugolták a szellemeket, tudjátok, újraépítették a színházat, kerültünk az új színpadra, új színdarabokat játszani. Akkor megfogadta Isten, mert megígérte, hogy nem fogja elpusztítani vízzel a Földet, hanem tűzzel fog elpusztítani. Már nem tudom, melyik lenne a jobb persze minden esetre. Már ez elmaradt, hála az Úristennek. Tehát úgy néz ki a dolog, hogy elmarad. A Föld, földrészenként fog átalakulni. Lesznek olyan földrészek, amik teljesen el fognak tűnni, lesznek olyanok, amik teljesen éppen fognak haladni, képzeljétek el. De ezt tudjátok, ez hosszú átalakulás, gyerekek, tehát ez nem úgy alakul, hogy
most akkor most megtörténik minden, itt évszázadok tudnak eltenni. Gyakorlatilag a változások, 2000 évvel ezelőtt Jézus megkérdezték, hogy Mester, mikor következnek azok a változások, amiről beszéltél? És azt mondta 2000 évvel ezelőtt, már régen benne vagy, hogy csak nem veszitek észre. Tehát Jézus a végidőre is, hogy megmentsenek minket tulajdonképpen. Majd elmondom, hogy milyen nagy tét lesz. És akkor jön a fontos dolog, most figyeltek ide. Tehát 1996. Az óceánok vize, az óceánok ereje, az óceánok mélye lesz az emberek katasztrófáinak az elindítója, illetve maga az ember volt az elindítója maga katasztrófájának. Mert miként más katasztrófák előtt is a hosszontűrű Isten bizonyos korszakokig vált, az emberek megjavuljanak, így mondja az írás, az emberek nem javultak, meg ennek a következményképpen érték őket a katasztrófák. Teremtő Isten tűrése, ez a mostani korszak a leghosszabb, ugye az első volt kidobatása óta tart. Tehát a hold, amit van mellettünk gyerekek, az a Földnek egy része volt különben. Akkor az első változás a Földön. Ennek a tűrésnek vége lesz, a természeti erők megrendülnek, már nem csak bizonyos embercsoportokat fognak érinteni, nem csak bizonyos földrészek elsérülését fog eredményezni, az egész föld tűzé fog válni. Erők tömörülnek, osztályozódnak, és ezekben az erőtömörülésekben különböző érzések és vágyak égnek. Meg el nem éghetnek, de égnek mindaddig, amíg el nem választodik a salak az aranyról, míg el nem választodnak a kecskék a jóktól. Azaz az ellenszegülő szelleme, az ellentétes erők tűzkarikában kidobatnak. Az erő szétválasztása már napjaitokban folyamatban van, a kecskék a jóktól elkülönülése nem csak a mi részünkre, hanem a látóember számára is láthatóvá válik. Ez az elkülönülések az óceánok vizében, tűzhányok mélyében, különböző hegyvonalatok mélységében, a síkságot fertőzött talajban, légköri elektromosság különböző formáiban már történnek. Tehát gyakorlatilag elmondta, hogy óceán mélyéről fog beindulni. Következő van, megkérdezik a szellemi közléseket, hogy mikor fog bekövetkezni a változás. Azt mondták a szellemi tanítók, már így be kellett a következnie, csak próbálj kitolni, tudjátok az időt, hogy minél több ember meg tudjanak menteni a kárhozatot, most így mondom, nagyon csúnyán. Tehát már rég meg kellett, hogy mindenre következnie, csak tolják ki az időt, hogy minél több embert meg tudjuk menteni, minél több barátokat megmentsünk tulajdonképpen. És azt is elmondták, akkor ki fog a következő nagy katasztrófa az óceán mélyéről, akkor lép a Föld az utolsó stádiumba, onnantól kezdve minden visszafordítatlan lesz, és ha megnézitek, majd nem tudom, melyik lesz benne, egy Zita médium közlésben benne van, hogy úgy mondta az Zita médium, hogy ez a Föld alól feltörő katasztrófa a következő évszázad első évtizedében lesz. Az azt jelenti, hogy 2000 és 2010 között kell bekövetkezni katasztrófának, azt hiszem 2004. december 24-25-én jutott tudnak, ugye? Mikor? 20-án. Tehát pont a kettő között gyerekek. És ha belegondoltok, ha visszanézitek most már, akkor volt egy-egy katasztrófa. Onnantól kezdve exponenciálisan sorra jönnek a katasztrófák visszafolytatatlanul. Na most ennek mi a fő lényege gyakorlatilag? Ennek az a fő lényege, hogy a szellemi energiák, ez a kegyelem törvényvilága, a szellemben tehát ugye megvan a lélek az ereje, aki a Földön megnyilván a fizikai síkon. De a léleknek is van ereje, úgy hívják, hogy fluid. Ezek az energiák le vannak kötődve az anyagba, képzeljétek, a Föld mélyébe, annyira besűrűsödtek, hogy minél lejjebb menjünk, annál sűrűbbek vagyunk, minél felvegyünk, annál kisebb felhők vagyunk, így is mondhatnám, energiafelhők, és a komoly sötét szellem energiák bele sűrűsödtek a Földnek az anyagába. Földi dimenzióváltás alatt van folyamatosan, szépen elfordulnak majd a északi sarkon kezé, mind az égvilágon. A Föld rezgésszintje felemelkedik, ezáltal az összes alacsony rétegű szellemi lény ki lesz vetette, nem csak a Földről, gyerekek, az egész kozmosz. Tehát nem a Föld fog csak felemelkedni, az egész kozmoszunk emelkedni fog rezésben, tehát automatikusan saját magát dobja ki, semmiféle kiválasztás nem lesz, hogy na, kis Pista, nagy Mari megy ki, aki alacsony rezgés egyszerűen kivetődik ebből az anyagból, és el fog tudni a mi síkunkról tulajdonképpen. Itt a Földnek az anyag a legfontosabb dolog tulajdonképpen, mert a Föld anyagában mai napig olyan szellemi erők vannak gyerekek, akik annyira be vannak mocskolódva, hogy még arra is képtelenek voltak, hogy egyáltalán fizikai síkon testet tudjanak ölteni, képzeljétek el. Annyira alacsony szintűek, hogy sugárzódik rájuk évmilliók óta az Istennek a szeretete, gyerekek. És annyira makacsok és önző, hogy nincs rájuk hatással.
És gyerekek, ezek úgy indulnak, hogy benn a földnek, 3000 fokos Celsius fokon ég a földnek az anyaga. És megpróbálja salakból kiégetni a gonosz sátáni elveket, és nem tudnak, ezek ki lesznek dobolva. Hogy tudnak legjobban kidobódni? Tűzhányok alakjában. Ha megnézitek, mondják a geológusok, hogy milyen érdekes, azt hiszem 3 évvel ezelőtt volt, hogy egyszerűen működik a földnek az összes tűzhányoknak. Hát persze, de dobálják ki az anyagokat. Azt is megmondják a szellemi közlések előre, hogy rengeteg olyan helyen lesz majd tűzhányó, ahol eddig még sosem volt, még nyomás se képzeltek el. Tehát mert figyeljék meg, amikor olyan helyen lesznek kitörések, hogy milyen meglepetés lesz, és emlékezzetek erre vissza, hogy mit mondtam, de ne legyen meglepetés a számotokra, jó? Tehát gyakorlatilag az ember megnyitott azokat az ajtókat a természetvilágban, amelyeken keresztül előjönnek a félelmetes, veszedelmes dolgok, amiket nem képes többet megfigyezni. Tehát gyakorlatilag nem olvasom az egész közlés végig, mert csak a legfontosabb dolgokat. Ami nagyon fontos dolog, mit mondanak a szellemi erők? Hogy mindezekkel nem egy félelmetes képet akarok elétek festeni. Csak azt akarom nektek mondani, hogy szükséges, hogy az ember ezekre az időkre beérkezzék. Szükséges, hogy ezekre az időkre a mennyegzői ruhát beszerezze. Szükséges, hogy ezekre az időkre homlokán legyen a jel, amire mi rá ismerünk. Már szervezgázom nektek, jó, mert ez nagyon fontos dolog tulajdonképpen. Van a Bibliában egy olyan rész, hogy meghívják a mennyegzőre ugye a gazdagokat, a lakodalmas mennyegzőre, és ők világ elfoglaltsága miatt csak a szolgálatot kérdezik helyet, és ennek gyakorlatilag a lefordított lényege az, hogy Jézus meghívott minket az ő világába. Gyertek, üljetek, menjem a lakodalmas asztalra. És rengeteg ember, ő nem akar Jézusról meg Istenről hallani. Nem, köszönjük szépen, nekünk nem kell. Mi nekünk van elfoglaltságunk, nekünk várunk van, nekünk KFT-nk van, nekünk dolgunk van, dolgásra járunk, kocsmába járunk. Nekünk fontos a dolgunk van, és menjen helyettünk, aki akar. Ennyi az egész régi története. Tehát mindenki meg lett hívva a mennyegzői ebédre vagy vacsorára, mindenki szép ruhát kap, csak akik a elvilági dolgok miatt nem mennek, azok ki is le vannak zárva bennem. Tehát ennyi a rövid lényege gyakorlatilag. Tehát mi vagyok azok az útszéli kalászok, akiket felszednek az út mellől. Higgyétek el nekem. Nagyon szomorú dolog kijelenteni, de azt kell mondani, hogy most, ma a Földön, már csak az emberiségnek a söpredéke maradt. Mert nagyon csúnyán mondom, azért mondom, hogy most senki se értse magára, jó? Az emberiségnek a söpredéke maradt itt. Ami azt jelentett, hogy nem tudtak elmenni az Atlantiszi idő óta, Lemúria óta, egyszerűen itt tudtak maradni. De azért mondom, hogy senki ne vegye magára, mert miután utolsó korszakban élünk gyerekek, jövőre segíteni a többieket. Tehát nem tudjuk, hogy te meg, te miért vagytok itt jelen. Lehet, hogy beszélek, és ugyanaz magas spirituális fokon vagytok, csak én segítek benneteket, emlékeznek arra a dologra, és lejöttök, mert a segítesz a testvérnek, a férjednek, a gyerekednek, tudjátok? Tehát ezért élünk le segíteni. Tehát nem lehet tudni, hogy éppen mi a mi feladatunk, így értek el nekem. Tehát azért mondom, hogy sose tudjuk, és ez nem is világítás semmi sem. Tehát én is tudjuk, azt mondom, hogy nagyon remélem, hogy már csak segíteni kell, ezt lejöttem, és nem voltam annyira sáros, mert időként elérzem a saját hibáimat, a fejlődésemet, azért ma is sárt magam is dolgozni, de reménykedik benne, hogy benne leszem a nyertes csapattal, tehát nem kell lemenni a másik nap körben. Az ember sose tűzze el magát, és az utolsó másodpercig kezdjük a helyükben állunk gyakorlatilag rajtunk, kedves egészségedre, és nincsen különbség, főleg meg kell mondani őszintén, hogy minél magasabb spirituális fokon áll valaki, annál nagyobb a próbatétel. Akkor át lehet bukni gyereket, mint a ház. Úgyhogy, és tudom, hogy jók is ilyen milyen próbatételek vannak, úgyhogy kemény dolog. No, nézzük azért pár dolgot még ebből a közlésből. Ezek az időben semmiképpen sem Isten akarta érvényesül a Földön, hanem minden az ember elrontott bűnös természetet alakul. Tehát tudjátok, gondolat kiküldve, megvalósul egyre az egész. Tehát aki vagyunk a bűnben. Nagyon fontos dolog, amikor tudjátok, sokan rosszul értelmezik, amikor Jézus leszületett a Földre, azért, hogy magukra vette a világnak a bűneit. És hogy meghalt értünk, meg stb. És sok ilyen szekta kijelentünk a hídgyülekezet is, hogy hú, havajt is, mert Jézus megszületett, értünk, levette a bűnöket, nekünk már semmi dolgunk nincsen. Jézus a világ bűneit vette úgy magára, hogy leszületett erre a szellemi szint, bocsánat, erre a fizikai sintról mi vagyunk, és ezekkel a molekulákkal, sötét, boros, sátáni elveket, mindent a magára vett, képzeljétek el, azonosult vele, ő ebből megtisztította saját magát, és utána tudta a szellemi szintet felrobbantani.
lobbantani, felrobbantani szinte. De ezt magára kellett venni ezeket a sötét energiákat, amit van a fizikai síkon. Ennyi az egész, ezt vette magára. Csak sokan annyira félreértelmezik, hogy hihetetlen. Mivel a földi élet ezekben a korszakokban leginkább a hindútján járatnak kedvez, ezért a korszak befejezése az emberiség, most figyeljetek, kétharmad része a külső sötétségbe kerül. De az egyharmad részében sem biztos, hogy mindenki megmenekül. Csak is azok menekülhetnek, mert akik maradékok, idézőjelbetéve, hittek Isten beszédének, hittek a Krisztusba, a Szentlélek kijelentésébe, hittek az örök jó győzelmének, és a hitük szilárd van az utolsó pillanatig, képzeljétek el. Azért mondom, hogy egy csodálatos egy dolog tulajdonképpen. És akkor nézzük meg ezt a dolgokat, azért ugye, mert ezek a szellemi döntések, hogy az utolsó időre azért milyen segítséget kapunk, ugye, mert az, hogy a dimenzió kapukat kinyitják, akkor nem sokra megyünk, ugye? Na, akkor nézzük meg, hogy harcodol az utolsó időkkel. Jobban résen kell lenni, mint valaha, más harcodót kell felvenni az ellenséggel szemben, ez a sötét erő. Ma már nem lehet az ember tudatlan, naív, amikor nagy mennyiség ismeret és tudást adol a világotokban, az igazság területén, akár társadalmi területen, akár tudományos területen. Veszélyes dolog ma hallgatni, ember testvérei. Más időket élünk, mint 2000 évvel ezelőtt. Az igazság törvénytartalmi világotok felett is, mert minden eszközre szükség van, még a rossz utánzására is, a piszkos áldozata megtörik. Tőletek azt várjuk el, az igazságnak megfelelően éljetek tisztaságban, használati eszközöket tegyetek a magasra szellemi világ kezébe, az ellentéttel és a bűnnel ne áruljatok egy ékénnyel. Ne válj bele gerisztene, jelentelen ember. Ne válj olyan átlag el, hogy Krisztus a 30.000 pénzéről kisebb ellentétek összegért. Az ellentét alkalmazkodó, természetű és köpenyek forgató. Az egyik társadalom ateizmus formában van. A másik társadalom a materializmuson keresztül, adagimádáson, testiségen keresztül mindenféle érzéki szenvedélyi és vágy táplálásában eltorpítja az embert. Ezért elveszi az ember a tisztán látását. Nagyon fontos, hogy az ember könnyebb jutott jóhoz, hogyha tisztán ér gyakorlatilag. Az ember tanul meg mindent ebből az igazságból, mert minden az igazságban benne van. Tehát a hitünk gyerekek ez a legeslegerősebb dolog tulajdonképpen, amit tud rajtunk segíteni. Ami nagyon fontos dolog, utolsó időkben szintén részlet. Vannak olyan emberlelkek, akik már a földre kerültek, de még nem voltak fogalmaik magasabb világokról, szeretetlen erényekről. Ezek voltak hordozó, hogy a szellemi világból jövő eszméknek. Így minden nép nemzetkerülőben nem tartott szellemi mag, a szellemi elit, aki a tiszta érzésnek a fákja hordozóivá váltak. De megtalált az általános tömegét. Aki csak kisebb hányadban, kisebb mennyiségben képes átvenni és regisztrálni. És van minden értem a nemzetnek sarkja, az indulatos ellentétes érzések hordozója, minden szépnek a jónak az elmondtója. Minden nemzet magva, központi magvá betakarítatott és mennyei csűrökbe gyűjtetett. Az utolsó időben minden népnek nemzetnek a salakja maradt itt, azok, akik nem hasznosították a jó hatásokat és lehetőségeket, az isteni gondviselés mindenki számára fenntart. Ezért mondja az írás, hogy jelenleg élők 3000 része veszettőbe megy. Most képzeljétek el, hogy a modern rózsakeresztesek ugyanerről beszélnek. Mindjárt el fog mondani az emberi statisztikákat gyakorlatilag. A modern rózsakeresztesek azt mondják, tehát a mi szellemi közlései szerint, ugye néztelen szellemi közlései szerint 100 emberből 25 ember biztosan meg fog menekülni, kb. Ez az arány, 8 emberért megy a harc. És a két harmad része meg el fog pusztulni. Most azért megy a harc, hogy ne 8 menekül, meg inkább 10. A modern rózsakeresztesek szerint 100 emberből 10 ember fog megmenekülni, és csak 2 év megy a harc összesen. Ők a megpecsételtek, akiket a Földön megpecsételnek, hogy ezzel fognak menekülni. Most én mindig azt mondom, hogy nem érdek a statisztika, hogy 10 ember vagy 25 ember. Nagyon nagy a baj, erről szóval történet. Nagyon nagy a baj, és oda kell figyelni. Nagyon fontos, hogy mi nem vagyunk felelősek másokért. Megszűntek ezek a karmikus hatások, akik voltak több ezer évvel ezelőtt. Mindenki saját magáért felelős. Nem vagy fel, hogy a gyerekedél, a szülődél, a testvéred és senkiért sem. Mindenkinek már saját magát kell dolgozni, saját maga megváltásán. Nagyon fontos dolog. Erőszakban nem beszélünk rá senkit sem. Mindenki lássa, hogy én tisztán élek, tudják, hogy hozzám lehet fordulni, mert hozzám lehet fordulni. És a te példamutatásoddal, a te életeddel gyakorlatilag példát az mutatni, és akkor látják, hogy hú, de jó ez az ember, de jó ez az ember, akkor itt mégiscsak van benne valami, így van? Ez, ennyi mondatot. Jó, van. Volt egy
is most többen tárgyal, most már nem először, hanem már több egy ilyen. Csak annyi a lényege, hogy templomba, fehér ruhába, mennyasszonyként és várakőlegény. És akkor ott a násznép, és akkor vőlegény sehol, és akkor megszólal egy hang a fejembe, mindegy valahol, és neked egyedül kell mennyasszonynak lenned. Igen. Mindenki saját magának. Közben beledes közösen még eszembe jutott egy érdekes dolog, képzeljétek el, ez most történt velem a szolgatom. Itt volt Amerikában egy kislány, az itamiriumétól. És szolgokon a szüleinél lakik, és innen nekem egy levelet a szombati, a tegnap volt persze a szombati napot. Tegnap e-mailbe, hogy van lenne egy szolgokon egy, nem teszem be, hogy a neve Varga, mindegy valami természetgyógyász, a fél is, meg a feleség is, és mondja itt a hölgyike, hogy érdekes csenek, de egy két héttel ezelőtt volt, hogy álmába érdekes dolgot támadott, és hogy valami Karsai Katalin nevezetű hölgyikével kell neki összejönni valami rendezvényt szervezni, vagy micsoda, és van valami István, csak nem tudjuk kicsit, hogy előadást kell szervezni. És úgy mondja Mónika, ez a Manasság és Listás Kislán, ez a szellemtudományon foglalkozik, hogy hát a Karsai Katalint nem ismeri, de a Karsai István szellemtani előadás, hogy megadja a névszint telefonszámot, és kiderült, hogy pillanatokat előkerült a Karsai Katalin is, aki semmi közön hozzá, csak a névazonosságnak teljesen, aki valójában a szónoki műfázba képzétek el ilyen előadásokat szervez, szokott szervezni, hogy egyszerűen lejött ilyen idézőből a parancsnak, úgyhogy fordok indulni a szónoki előadásra képzétek el. Úgyhogy most a szervezés, a frissen kaptam el tenni a telefonszámot, majd majd sem fejlom a hölgyen, hogy így gyerekek látjátok, megősültem meg éjszakra, hogy konkrét neveket is, tehát most nem húzzák az időt, annyira kevés az idő, hogy hihetetlen. Úgyhogy, na akkor nézzük, mint egy pár érdekességet. Nekem. Ez a közlésem az, hogy egyetlen közlésen gyerekek volt vezetve tenni az internetre, és azok, akik csöndben vannak és egy szót sem szólnak, erre mindig felkapják a cukrot az ügyek. Komolyan mondom, hogy ez az egyre mindig következő, a parázmaság és az utolsó idők, ez a címe, kezdődjétek el. De gyakorlatilag, hogy az utolsó időben az egyik legnagyobb nyomorúságot a föld állapotára az érzékiség okozza. Az érzékiség főleg a nemi érzékiség, mert beállóz az ember lelkét és nem tud szabadulni tőle. Az érzékiségen keresztül az ellentétnek, a sátának olyan vegykonyhájába nyúl bele az ember, mert újabb nyomorúságot hoz a földre és az emberek életében. Vannak felfele irányú és lefelé irányú visszahúzó erők. Az érzékiség ezeket a csapokat nyújtja meg, a világ olyan mennyiségű visszaforgó, szennyes erőtömeget, hatalmas képviselő erőket enged bele, mert egyre rosszabb és rosszabb állapotokat hoznak létre az életükben. Mert tömegesen vannak olyan lelkek testekben, akinek még nem volt itt, vagy egyáltalán nem lehetett volna itt az idén a testetöltésre. De ezeket a fajfenntartó erőkön keresztül beengedi az ember az erőrétegekbe, alakot, formát, testet adott ezeknek a felkészületlen lelkeknek, mind az elkövetkezendő évtizedekben háborúkat, nyomorúságokat, éhínséget, betegséget, fekete mágikus erőket zúdít majd a világra. Elmondom, ez mit jelent. Az isteni törvény szerint, hogyha mi nem zűnt egy gyereket, abban kötelező léleknek beleszületnie kész. Tehát erről nincs elég mesélni. A Föld nagyon elnépesedett. Csak megjegyzem, hogy a vízödön után 8 ember maradt a Földön életben. Mekkora arány volt, hogy bele gondolni. Na most általában a Földnek a rendes lakossága az 1.700.000-2 millió ember között lenne a maximum. Ugye most vagyunk majdnem 6,5-7 milliárdan. Olyan lelkeket vonzunk le, aki a természet törvény szerint még nem kész arra, tudjátok, hogy ez úgy működik, hogy kicsit visszalemek a tanításokba, hogy az, hogy valaki testet öltsön, hogy megadja az isteni kegyelmet, a szeretet hullámok elkezdik a fújjaimat felengedni, és akkor a testet öltéshez előkészül. Utána bemegy az átváltozások törvényébe, aki a szellemvilágban, úgyhogy nem szeret meg a Földön, különböző próbák alá teszi. Ők mondjuk a manók, akkor a természet szellemek például, és segítkeznek a láthatatlan világban. Utána, hogyha megjárják ezt a kis pár száz éves vagy pár millió éves kis klientúrát, és meg tudják bizonyítani, hogy igen, ők érettek,
akkor az átváltozások törvénye végre beviszi őket az életrehívás törvényébe, és akkor végre először a földön testet töltenek, kezeljétek el. Tehát szellemileg is nem elég, hogy kijöttek a fluidjaik az anyagból, az erőtömörülősebből, szellemileg is éretek el látni, hogy mint ősember gyerekek, milyen kis buta volt az ősember, tudatlan, ugye? Hogy végre, mint ősember egyáltalán, majd olyan ember testet töltessen a földön. Most sajnos az történik, hogy miután minden egyes emberi testbe kötelező léleknek költözni, mert ha valaki azt mondja, hogy lelkeszlenül, tudjátok az emelszeret, hogy nincsen lelke, hanem olyan a kis gyakorlat élete, hogy inkább lelkeszlen, kötelező beletenni, ezeket az embereket, akik a lelkeket, bocsánat, akik ott vannak a szellemvilágban, és arra várnak, hogy majd, amikor tiszták lesznek, végre leszületetnek, félkész állapotban a gyerekek le kell költözni ide a fizikai síkra, mert abban a lélek majd annyi gyereket gyártunk sajnos, hogy oda le kell neki születni, képzeljétek el. Sőt, vannak olyanok, akik mocskosak és már nem méltóak arra a gyerekek. Rengeteg embernek ez az életében leállt a kegyelem. És amikor meghal, nem szabad többet visszaszületni a földre, mert azt mondja a szellemi vezetés, hogy méltatlan vagy, rá nincs értelme. A sok-sok életedet összetettük, nem tud csodát alkotni ebbe az életedet, többet már vissza se születsz, mész a másik napkörbe lefele. És vissza fog születni gyerekek, képzeljétek el, mert annyi testet gyártunk, hogy nincs annyi lélek, amit beletegyünk. Na, ez most jelen van itt a világon, sajnos képzeljétek el. Tehát ez azt jelentette, most azért annyit azért hozzá kell tenni, jó, hogy mondjuk nagy titkot nem állok, lehet, hogy sokan tudják, nem tudják, hogy kedves Linda terhes, és Lacikával lesz egy gyerekük. Na most, annyit tudni kell, és ezt azért mondom, egy ilyen lelket nem egy ilyen párhoz tesznek be, hanem a bocsánat, az útszéli kurvát, akit megkezdél az ukrán kamion hazafelé, és terhes lesz, mert a gumikiukat. Az kapja meg az ilyet, tudjátok? Értitek? Tehát azért nem oda teszik be az ilyen gyermekeket, ahova mennek. Na, azt sejtitek, hogy abból milyen gyerek lesz, igaz? Tudatlan, alkalmatlan az emberi életre, parádnaságból született meg még ráadásul, azokból a erőkből, ugye, mert aki odaáll már, az is a helyzetben van, meg aki megcsinálja neki a gyereket is. De azért mondom, ilyenből van rengeteg a földön sajnos. Úgyhogy bőven próbálom itt éve gyereket. Na, a kétharmad kijön rám hamar, elhiszitek nekem? Hamar ki fog inni a kétharmad. Eleget álltam a környéken, láttam, hogy egy nyíregyházban, meg Debrecen közöttek, ti is tudjátok, nem kell elmesélni. Úgyhogy szóval is felest, tudjátok. Tehát a természettörvény nem alkot újat, hanem a meglévőt használja fel. Tehát amit a teremtmény létrehozott, azt nem lehet megsemmisíteni, mert a teremtmény csak a teremtőtől kapott erőket tudja életként továbbadni. Amit a teremtőtől származik, azt megsemmisíteni nem lehet, így nincs más lehetőség, mint ezeket újra megtisztítani. Aki magasabb világokból ölt testet a Földön, a Föld jelenlegi fertőzöttsége folytán mindent az ellentétes erőket talál magát szembe, az a jóra való törekvését gátolja. Azt már nem lehet akkor azt mondani, hogy az ember a parázásában keresztül csak bizonyos vérbajoknak esik áldozatul, hanem mindez a földrelmi betegség, döngűsz járványok, éjségekbe következnek, azoknak az eredete és ide vezethető vissza. Vagy egy fajban nemzetben a családok szétesnek, házasfelek az erőket ide-oda szórogatják, utolsó pillanatban mindenőtt bűnnek a szaporulatát hozzák létre. Na most itt következő szeretném itt kihangsúlyozni. Ehhez hozzátenni, hogy sokan kétségbe esnek. Tudjátok, hogy Úristen, mi történik, hát most akkor félre, akinek az életükben voltak olyan akciók, hogy főleg az egyik barátom elvetőbb a gyerekeit tőle, és nem is lehet, hogy őtől véveznek el gyerekeket, és akkor kiderült, hogy egyszer belement fiatal korábban egy open sexbe, készültek fényképek, és közölte a kedves férje, hogyha a bíróságon nem érte a gyerekeit, akkor be fogja mutatni a bíróság, és a nő szégyenébe odaadta a gyerekeit. Tehát a férfi kapja a pofájra kezdőképpen. Én mindig azt szoktam mondani, gyerekek, a múltból el kell tenni a tapasztalatot. Én sem értem szűzies életet. És a fejlődésen folytán gyakorlatilag olyan őkkel volt a kacsad a fiatalkoromban, akiktől időzelben ma már írtózni, akkor kerestem a kegyeiket. Folyamatosan fejlődött. Én azt mondtam, hogy lezártam az életemet, én új életet éltem, tehát ebbe az életemben meg tudtam változni. Én nem fogok azért kétségbe esni, mert nem tudom, milyen életet éltem annak idején. De tehát tudom a hibáimat, megváltottam törzsékeresen, próbál újjászületni az életembe, tehát minden hibámat átfordítani és jóvá tenni, hisz ez az életnek a gyakorlata. Tehát ezzel azt akarom mondani, hogyha valaki az életében nem ír tiszta életet,
Ne legyen lehetésed furdalás, itt az élet. Ha most már tiszta életet él, már megváltotta saját magát. És sokan ezért értik félre, hogy jaj, akkor nekem már vége az életemnek, mit tudom én, 10 évvel ezelőtt megcsaltam mondjuk a férjemnek, mert volt egy szeretőm. De közben eltelt 10 év, és eljöttem arra, hogy hoppá, hát nekem sokkal jobb a férjemnél, sőt, sok esetben rájövök arra, az én férjem milyen jó. És így kellett hozzá egy ilyen kaland esetleg, értite? Tehát ne legyen lelkésed furdalásunk érte, most kell mindent jóvá tenni, szépen én. Ennyi az egész történet az egésznek. És meg kell tudni magunkat váltani. És ne a múltunk esedekünk. Mindig eszembe jut különben a édesanyámnak egy aranyos esete. Ugye elváltak az édesapámtól, és az édesem egyedül érdekél, és megismerkedett egy idősebb bácsi, a Józsi bácsi, valakinek meghalt a feleséggel. Józsi bácsi az, mint a anyám akkor 60 éves, Józsi bácsi meg 78 éves, ugye becsörült egy fiatal nője, hogy mindig ezt szoktam mondani, csemmegézett az öregember. Ugye meghalt a felesége, csak ő nem ismerte az ugye, és őrült neki az öreg, hogy hát úgy őrült, tudjátok, hogy meghalt az asszony, tudjátok, régi házasság volt, nem minden, az vége borozhatott, nem szólt senki, és egy Józsikám mély szól volt, hitte ő, ugye, és ugye borozhatott kedvére, csajozhatott, ugye anyámat is összeszedte, és összeköltöztek, ugye, mert nagyon érzik egymást magukkal első időbe. Csak Józsi bácsi nem tudta, hogy milyen az én édesanyám stílusa, én tudtam. És egyszer megyek ki hozzájuk, ott az öreg egy üveg borral az izébe, a, mint a padnál, borozgat, pont akkor megint összevesztek valamit, anyám a 100-szor lehet naponta összeveszni, és akkor mondja, hogy úristen, az anyád, mondom, ismerem Józsi bácsi, látod? Most tudom megbecsülni, hogy milyen jó feleséged volt neked annak idején. És hogy, hát ez az élet, ez a tapasztalatszerzés, látod, hogy ez van. No. Akkor nézzük a végső elszámolást tulajdonképpen. Ami fontos dolog itt, ebben a közösben írjuk le ezt a statisztikát, mondtam nektek, hogy 25 ember fog megmenekülni. Leír, hogy mindenkinek rendelkezik az egy emberrel elrontott kapcsolatát, képzeljétek, hogy milyen nehéz állapotba kerülünk, hogy a csoportok, társadalmi osztályok, névfajunk ellenvétel. Na, ezt elmondom, a lényege. Mindenre háborúként, rablásokként, minden emberi életén az emberek a felelősek gyerekek, kivétel nélkül. Ugye mondtuk azt, hogy elépnek a tüzek sokszor azért lángolnak, az emberi indulatok, gondolatok, vágyak elépnek benne. Emlékeztek rá, mondtam, 2-3 év volt az augusztusi sajnálatos esemény, ugye? Mi történt gyakorlatilag? Volt egy nagy vihar, végigment Európán, kicsikét pici volt a vihar, nem volt azért akkora, akkor a Budapesten. Akkor volt ez a nagy politikai csatározás, emlékszem rá, akkor volt a, ugye előtte volt azt hiszem a második vereség a Fidesznek. Az emberek el voltak keseredve, a másik fel őrült, összecsapta, közben jött az árvíz ugye augusztusban a tiszai részen gyereket, és akkor szórják el a milliárdokat, mert hazudnak a 800 millióval, ilyen 2,5 milliárdok mennek el. Ugye elszörök a milliárdokat, amikor a 10 részéből kórházat lehet rendbe hozni, árvízmentes családot, tehát házakat fel lehet építeni, és lövöldözünk el. Tehát el voltak keseredve az emberek gyerekek. Egyszerűen a gondolatokkal, az a vihar, amin a normális keretek között gyerekek elment volna Győr, lefele Siófok és ment át volna Horvátországba, gyerekek bevonzották Budapest az ember indulatok, gondolatok, képzeljétek el. És ugye mondjuk az véletlen, 90-ben kezdődött a tűzi játék, és 9-3 percben lecsapott a vihar Budapesten. Ennyi volt, 3 percet később, bevonzották az emberek, képzeljétek az indulataikkal. Tehát így vagyunk képesek háborút szítani mindenre az égvilágon. Elmondják a szellemi közlések, itt egyetlen megoldás van, a szeretet. Nekem nem kell megváltani a világ békét. Nekem magamban kell világ békét létrehozni. És ha magamban megteremtem a békét, a szeretetet, meg te is, meg te is, meg te is, de a világon béke lesz, gyereke. Tehát mindenkinek saját magánkkal a projekten dolgozni. És jó, nehéz ám azért gondolatok bele, mert a főnökötök ott van, aki belétek fog, meg gazdaságkezdet, meg a szomszéd, aki undorító, és összeveszik önem 5 percenként, stb. Tehát nehéz ezt a békét is, meg kell tudni teremteni saját magunkban. És higgyétek el, nekem csak a... Tehát adjunk most egy 5 perc szünetet, jó? Az egyetlen egy fő megoldás itt, a szeretet, a szeretet, a szeretet. És ugye nagyon jó, hogy az átalakulás pillanat úgy fog eljönni, mint egy lopó, amikor senki sem gondol rá. Tudjátok, egyiket felveszik, a mezőről a másokat ott hagyják. Pillanatok alatt gyerekek. Nem mutatjuk, hogy mikor melyik pillanatban, az átalakulásra lesz egy komolyabb időszaka is. Mondják egy pár, úgy vagyok a szeretet közösség, egy pár napos sötétség lesz.
Az ateistáknak, na, elmondom, hogy szó szerint, mert ez érdemes figyelni. Úgy mondták, hogy lesz egy olyan időszak a tudományban, amikor olyan készülőket fognak előállítani, képzeljétek el, amikor kapcsolatban képesek a szellemvilággal lépni. Akár egy tévékészülőke, egy mindent, bármilyen a másik világban, képzeljétek el. És akkor mindenki számára világos lesz, hogy létezik egy másik világ. És akkor lesz az örök igazság, hogy hoppá, akkor minden létezik, de kihangsúlyozzák a szellemi közlések, hogy ekkor megtérni már többet nem lehet. Aki eddig a pillanatig nem tért meg, az vakarhatja a fejét, hogy előtte miért nem tért meg, amikor feltűnik Jézus el az égen, akkor már könnyű, tudjátok, milyen az ember egy adó. Oda állok, ahol erősebb valaki, logikus, nem? Most Sátán mellé állok, adja az anyagot, adja a pénzt, a hírnevet, könnyű elcsábítani engem, persze mellé állok. Gyerekek, olyan megtévesztő időszakot fogunk átélni, a Jézus nevében prédikálni fognak, meg, emberek feltűnnek. Azt mondja Jézus, hogy itt van Jézus, ott van Jézus, ott van Jézus. Benne van a hegyi veszély, belőle megjósolják. A szellemi közlések, a mediális közlések azt is elmondják, hogy annyira erős praktikája lesz a sötét erőnek, képzeljétek el, hogy még a szellemtanosokat is meg tudják téveszteni. Hát van egy pár belőle most, aki tanít, szerintem, tudjátok? Tehát azért mondom, hogy nagyon kemény lesz, tehát nagyon praktikák lesznek, de a hitünk gyereke. A tisztaságnak a hite, a sose fog engemet elcsábítani sehonnan sem. És hogy milyen érdekes a... De a szünet előtt elmondott nektek egy nagyon kis részeket, hogy beszélünk a vallásokról. Gyerekek, minden vallás azon dolgokat tilt, és minden vallás azon dolgokat mond. És nézzük csak meg Szászirma könyvébe a nagyvallások kis üzenete, hogy mit összeszedte a vallásoknak a egy mondatát, gyerekek, a mindenben benne van. Konfúciusz a beszélgetések 15-23-nál. Amit nem kívánsz magadnak, azt ne tedd másnak sem. Hidd el a szabadnál, ne tedd másról, amit nem akarsz, hogy veled tegyenek. Jézus, Máté, Lukácsban, stb. Amit tehát szeretnétek az emberek veletek, cselekedjetek, ti is ugyan cselekedjétek velek. Iszlám, senki sem igaz hívő közületek, mint nem kívánja testvére számára ugyanazt, amit magának kíván. Jainizmus, úgy bánjon az ember a világ minden teremtményével, hogy szeretne, hogy vele is bánjanak. Buddhizmus, ami se nem kellemes, se nem örvendetes a számomra, hogy okozhatnám ezt valaki másnak. Hinduizmus, nem volna szabad úgy viselkedni másokkal szemben, az nekünk magunknak kellemetlen volna, ez az erkölcs lényege. No. Kaptok 10 perc ünnepet.